Sziasztok, üdvözlök mindenkit Spanyolországból, Barcelonából, és hát nincs nálam a kamera, mert valaki más fogja, kedves hölgyeim és uraim, túl azon, hogy ez a tűzpiros autó egy elektromos Ford Transit, hadd mutassam be nektek Karlovics Kristófot, Puput, a legendát, akit azt hiszem mondhatok nyugodtan, ugye mondhatom, hogy mi barátok vagyunk. Igen, igen. Jaj, de jó, igen, büszkén, úgy örülök. Büszkén vállalom. Ez a legszebb az egészben. Ma azért vagyunk itt, hogy a Ford Pro-ról beszélgessünk, és a Ford Pro 5 eleméből álló koncepcióját elmondjuk nektek. Hát ez annyira így kamera előtt nem annyira menő. Második dolog, hogy az elektromos tranzitról beszéljünk, ami kamera előtt egy picit menőbb, de sokkal menőbb dolog Pupuval beszélgetni. Pupu, te már annyi mindent láttál a világban. Mesélj nekem arról, hogy mit gondolsz az elektromos átállásról? Hogy fog ez a dolog Európában végbe menni? Az elektromos járműveket rollertől kerékpáron, kis motorkerékpáron és nagy motorkerékpáron keresztül a személyautókig, a furgonokig és a nagy teherautókig is nagyon jó dolognak tartom. Mindegyiket a maga helyén, ahol ideálisan használható. De mélységesen elítélem azt az erőltetett, elsietett, kellő tapasztalatokkal és tudományos vizsgálatokkal meg nem alapozott módot, ahogy Európában igyekeznek elterjeszteni a villanyautókat. Amikor átálltunk benzinesről dízelmotoros autókra, az egyszerűen csak az emberek piaci döntése volt. Senki sem erőltette, senki sem tiltotta ki a benzineseket sehonnan. Maguktól átálltak az emberek, mert ez volt a jobb. Most nem várják meg, míg a villanyautók jobban használhatók és hatékonyabbak lesznek az eddigieknél, a belső égésű motorosoknál, hanem ránk akarják kényszeríteni, erőltetni, ami nagyon sok mindenkiben ébreszt ellenállást, például bennem is. A természetes fejlődést és szelekciót hiányolod. Igen, igen. Pupu nagyon karakán ember. Ráadásul ezekkel a járművekkel nincs még annyi éves tapasztalat, mint ahány évet elvárunk tőlük hasznos élettartamban. Tehát tulajdonképpen ez egy ugrás a sötétbe, vagy legalábbis fél homályba. Biztos itt a csatorna nézői ben felmerül a gondolat, hogy elhozott minket a Ford Barcelonába, hogy megmutassa az elektromos jövőt, és te ilyen nagyon karakteres és karakán véleménnyel vagy. Egyébként ugye azt azért tegyük hozzá, hogy a Pupu véleménye az ugye a gyakorlaton és a valóságon alapul, és ez nagyon fontos, az autógyártók folyamatosan azt gondolják, hogy a nagyívű vízióikkal meg tudják a józan gondolkodású emberek többségét formálni vagy reformálni, de hát a józan gondolkodású emberek, és a kicsit akkor beszéljünk ugye a teherautókról, illetve a haszonjárművekről, a józan gondolkodású emberek azok ugye mindent forintra, gramra kiszámolnak. Egy vállalkozás, aki haszonjárművet üzemeltet, az azért számolja ki, hogy milyen és hogyan, milyen meghajtással működő haszonjárművet vesz, mennyiért, mert neki az a mindennapi bevételeit ugye garantálja, vagy azt erősíti. De hát, hogyha egy haszonjárművet elektrifikálnak, mint például ezt, nem jár jobban a tisztelt ügyfél? Ez egy nagyon összetett kérdés, nem egyszerűen gazdasági, hanem a szabályozási környezetet is figyelembe kell venni. Ha például egy belvárosból ki vannak tiltva a belső égésű motoros járművek, akkor nincs más. Egyedül ez adódik, és akkor ezen a műfajon belül kell megkeresni a legjobb ajánlatot. Megoldást. Az elektrifikációnak van helye a haszongépjárművek világában. Ugye, tehát az a belvárosi kiszállításról beszélünk.
Igen, ugye? Igen. De máshol azért nem tud elképzelni te sem, hogy ezekkel az autókkal sok száz kilométert menjenek, miközben a hatótávolság ennek a kicsit specifikáljuk ezt, 68 kWh akkumulátor csomaggal rendelkező tranzitnak mennyi lehet? 300 kilométer? Hát mondjuk nyáron, amikor, nyáron, nem amikor fűteni, jó idő van, nem kapcsoljuk be a klímát, nem fékezünk, hogy ne égjen a féklámpa. Pupukám, figyelj csak, biztos érdekli a... Gyere velem, a mi közönségünket, hogy mi van veled mostanában. Ez egy jó ez a dolog, majd mindjárt még beszélgetünk erről is. Mesélj, hány napja edzel folyamatosan, mert engem folyamatosan ezzel szivatsz, hogy... A szivacot mondtam? Pedig motiválszra gondoltam, hogy hány napja edzel folyamatosan? Hát 560 napon túl vagyok, amiben egyetlen edzésnap sem maradt ki. És ez nem csak annyi, hogy az elmúlt 560 napban edzett a pupon, hanem edzel hány éve? 50 éve? 60 éve? Hány éve edzel? Bő 60. Bő 60 éve. Elmondhatjuk, hány éves vagy? Nem titok. 79. 79. Bő 60 éve edzel, és az elmúlt 560 napban minden áldott nap mentél edzeni. Igen. Futottál, bringáztál, kajakoztál. Igen, ezeket váltogatom. Óriási motiváció. Nekem időnként a pupu engem felhív, miközben nézegessétek a tranzitot, mert végülis a Ford kihozott minket ide, tehát valami anyagot le kell tenni. Szóval a pupu időnként felhív, és azt mondja, figyelj, fussunk föl a prédikálószékre, gyere, menjünk ki futni a Pilisbe, gyere, fussunk egy maratont együtt, jó ég, hát onnan, pupu, ne idegesíts már, nekem ez ennyire nem megy, de te megcsinálod a mai napig. Mikor volt az utolsó maratonod? Novemberben. És tudjátok, hogy volt? Én emlékszem rá. Vasárnap volt, mentem valahova, fölhívott a pupu, és azt mondja, hogy figyelj csak, drága barátom, egy percre zavarhatlak? Hát mondom, parancsolj, azt hittem baj van, vasárnap hív a pupu, mi a baj? És azt mondja, csak szerettem volna elújságolni, hogy kimentem a Városligetbe, és lefutottam a privát maratonomat. Egyem a szívét. Na, itt kell tölteni ezt az autót. Kicsit beszélj már az autóról is, hogy ha megnézi az Orsi ezt a videót, akkor nem mondja már azt, hogy teljesen felesleges volt. Mit tudunk róla? Tessék, azt mondja, 135 kW-os elektromos motor az olyan 180 lóerő környéki. Aztán 68 kWh lítium-ion akkumulátor, ez a használható. Igen. Itt ezen a mai rendezvényen nem beszéltek ennek az autónak a specifikációjára, csak odaadták, hogy tessék, figyeljetek. 955 kg hasznos terhet fél. Na ezzel kapcsolatban viszont van gondolatunk, ezzel, ugye? Ezzel nagyon is van. Ez egy 3,5 tonnás ösztömegű autó, maximálisan leterhelve. Ehhez képest ez a 950 kg-os hasznos teherbírás nagyon kevés. És miért ilyen kevés? Megtudtam, amit nem nagyon kommunikálnak, nem kötik mindenkinek az orrára, hogy ennek az autónak az akkumulátor csomagja 4,5 mázás. Ami ide van beépítve, ugye az alvázba. Tehát ugye itt a lényeg az, és ezen kell majd elgondolkozni, amikor majd az elektromos autózást egy picit a haszongépjárművekben jobban el akarják terjeszteni, hogy a hasznos tömegből itt akkor 5 mázsányit rögtön elvesz az akkumulátor. Ráadásul ugye megadnak rá egy hatótávot, de annak a hatótávnak csak eleve a 80%-át illik kihasználni, mert nagyon nem szereti a lítium-ion akkumulátor, ha túlságosan lemerítik. Aha. És ráadásul adnak rá nagyvonalú, mondjuk 8 éves garanciát, de a 8. év végén már csak a 80%-át szálljunk garantálják. Szálljunk be, mesélj még közben, csak én megyek a túloldalról. Közben ezt becsüljük, óriási a fazon. Imádom. Komolyan. Tehát hogy itt én azon bekentem, hogy milyen anyagot fogok én a mai napról csinálni, mert most elvittük 40 percre az eltranzitot, oké? De itt van pupu, és én úgy szeretem őt. De tényleg olyan óriási motivációt ad. Ez egy legenda, 79 éves és 560 napja edz folyamatosan. Pupukám, figyelj csak, csináljunk egy olyat, hogy elindulunk így vissza, jó? Jó.